Sziasztok! Ebben a videóban arra a kérdésre szeretnék választatni, hogy kik azok az angyalok tulajdonképpen. A mi fogalmaink szerint az angyal az egy mennyei lény. Nem fizikai síkon van. Eredetileg is azt jelenti, hogy Isten hírnöke. Ők hozzák el nekünk a mennyei szeretetet és útmutatást. Minden egyes személyhez legalább 2 angyal tartozik, és az egyikőjük lehet az az őrangyal, aki akár több életen keresztül is kíséri az utat. Némelyeket ennél sokkal többen is kísérnek, vagy azért, mert ők maguk kérték leszületésük előtt, hogy több angyaluk is legyen, mert akár olyan bonyolult feladatot kértek, vagy mert mások kérték a Teremtőt, hogy küldjön szeretteik mellé angyalokat a nevükben. Ők a személyes angyalaid, akik egész életedben veled vannak. Persze vannak olyan angyalok is, akik a körülmények is különböző időszakos szükségletek függvényében jönnek és mennek az életünk során. Azonban mindezek közül a legfontosabb az őrangyalok. Ők azok, akik kitartóan velünk vannak, akik a nap minden pillanatában mellettünk állnak, feltétel nélkül szeretnek, akármi is történjék, akármit is gondolunk, és akármit is csinálunk, és a legjobbat akarják nekünk. És tudnunk kell, hogy soha nem fárasztjuk, és nem untatjuk őket, nem frusztráljuk, és nem idegesítjük az apró cseprő ügyeinkkel. Végtére is ők angyalok. Az angyaloktól segítséget kérhetünk. Az angyalokhoz nem imádkozunk, és nem imádjuk őket. Minden dicsőség az Istené. Ezért nem imádkozunk hozzájuk. Kérjük tisztelettel és alázattal a segítségüket. Az angyalok nem kötődnek semmilyen valláshoz, mindenfajta hit híveinek segítenek. Jézus és minden vallásos hit felemelkedett mesterei mellett dolgoznak. Az angyalok célja Isten akaratának beteljesítése, azaz a békesség elhozatala a földre, az egyes embereken keresztül. Jól tudják, hogyha minden egyes ember békességben él, akkor az egész világra békesség szállhat. Ezért jó lenne, ha életed célja az lenne, hogy te is békességre lelj, és az angyalok ebben akarnak neked segíteni. De ehhez a te szándékod szükséges. Békességben élve sokkal könnyebben megtaláljuk a módját, hogy terveinkkel és kreativitásunkkal egymás javát szolgáljuk. Ilyenkor a testünk is egészségesebben működik, kapcsolataink fejlődnek és virágoznak, mi pedig Isten szeretetét sugározzuk a környezetünk felé, öntudatlanul is. Néha azt lehet hallani az emberektől, hogy mivel Isten már úgy is tudja, hogy mire van szükségünk, ők ugyan nem kérnek semmit. Nos, ez igaz. Valóban tudja, hogy mire van szükségünk. Azonban az emberiséget szabad akarattal rendelkező lényeknek teremtették. Ez pedig azt jelenti, hogy a Teremtő tudja, hogy mi lenne a jó a számunkra, de mi emberek dönthetünk másképpen is. Ezért van szükség arra, hogy kérjünk. Kérjük azt, ami döntésünk szerint szeretnénk. Mert ez akkor is döntés, ha mi egyébként emberként nem úgy éljük meg ezt. De az isteni szempontból mégis ez egy választás. Választunk 2 vagy több lehetőség közül. Ezeknek a választásoknak a következményeit éljük a mindennapi életünkben. Jó, ha tudjuk, hogy választásaink következményei nem azonnal jelentkeznek, és azért legtöbbször nem is vagyunk tudatában annak, hogy mi okoztuk a saját életeseményeinket. A szabad akaratunk tiszteletben tartása miatt van az is, hogy Isten és az angyalok nem avatkozhatnak az életünkbe az engedélyünk nélkül. Ez egy isteni törvény. Vagyis a segítségüket kell kérnünk ahhoz, hogy segíthessenek. Nem számít, hogy hogyan kéred, csak az számít, hogy kérd. Kimondhatod a kérésedet fennhangon, magadban, vagy akár le is írhatod. Elénekelheted, suttoghatod, legépelheted, de még bele is kiabálhatod a világba, hogy égi segítséget kérsz.
Megfogalmazhatod pozitív módon, vagy megerősítő kijelentésként is. A segítségkérés bármely formájával megadod Istennek és az angyaloknak az engedélyt a beavatkozásra, mert szabad akaratodból így döntesz, hogy kéred őket. Sokan mondogatják azt is, hogy nem akarják zavarni az égieket a maguk kis pitiáner kéréseivel. A mennyei lények számára azonban semmi nem lehet túl kicsi vagy túl nagy. Ők egyszerűen csak segíteni akarnak minket mindenben, ami örömet és békét hozhat, és nagyon sokszor az apró dolgok hozzák meg a békesség érzését az életünkbe. De ezek az apró, a saját életünk szempontjából talán jelentéktelenek tűnő dolgok hozzák az életünkbe azokat a feszültségeket is, amelyek aláássák a békességünket. Arra biztatlak, hogy kérj segítséget. Ha nem tudod, mit kérj, az sem baj. Kérheted egyszerűen azt is, hogy segítsenek békére lelned. És ők ennek hatására már is munkához látnak az érdekedben. Persze kérhetsz konkrét dolgokat is a Teremtőtől, és hozzáteheted, sőt kérlek rá, hogy tedd hozzá, hogy erre vágysz. De ha a Teremtő másképp látja, akkor azt is szívesen fogadod. Csak arra kérlek, hogy ne írd elő az Istennek és az angyaloknak, hogy hogyan hozzanak helyre egy-egy helyzetet az életedben. Ugyanígy aggodalmaskodásra se vesztegesd az idődet vagy az energiádat, és ne foglalkozz azzal, hogy hogyan fog majd segíteni téged az ég. A teljesülés módját bízd rá Isten végtelen bölcsességére. Csak annyi a dolgot, hogy segítséget kérj, majd kövesd a küldött utasítást. És ugye milyen egyszerűnek hangzik? Talán túlzottan egyszerűnek is. És ott mi ebben a csavar? Van. Hát az, hogy mi emberek folyamatosan felülbíráljuk a kapott utasítást. Folyamatosan új értelmezést keresünk az utasításoknak, az útmutatásoknak, ha azok nem a várakozásainknak megfelelően érkeztek. Ilyenkor lehetséges, hogy a következő kérdéseket teszed fel magadban, például ilyeneket, hogy miért büntet engem az Isten, vagy a Teremtő miért akarhat nekem rosszat. Ha ezek a kérdések felmerülnek benned, akkor azt jelzik, hogy a saját vágyainktól eltérő útmutatások érkeztek, és már megint felül akarjuk bírálni az isteni akaratot. Néha felmerülhet az a kérdés is, hogy miért beszéljek az angyalokkal, amikor Istennel is beszélhetek. És ez egy nagyon jó kérdés. Viszont, amikor az emberek félnek, és a lehető legnagyobb szükségük lenne égi segítségre, akkor a rezgéseik túl alacsonyak ahhoz, hogy meghallják és megérezzék Isten tiszta szeretetét. Az angyalokat, akik közelebb vannak a földhöz, közelebb vannak hozzánk, könnyebb meghallani és érezni akkor is, amikor félünk vagy feszültek vagyunk. Amikor ilyen nagyon alacsony rezgésszinten vagyunk, olyankor szoktuk feltenni azt a kérdést, hogy miért hagyott el bennünket az Isten. De nem hagyott el, csak nem halljuk őt, mert nagyon alacsony rezgésszinten vagyunk. De az angyalok, mivel itt vannak körülöttünk, őket képesek vagyunk meghallani alacsonyabb rezgésszinten is. És ők képesek arra is, hogy megemeljék a rezgéseinket, és segítsenek legyőzni a félelmeinket, és végül megtalálni belső békénket. Ezzel segítenek visszaállítani tiszta isteni összeköttetésünket. Mindenki képes meghallani Istent és az angyalokat, és beszélni velük, ha a megfelelő rezgésszinten van. Nem kell hozzá különleges képzés vagy tanfolyam, és nem is kell külön kiérdemelni. Erre mindenki egyformán alkalmas és érdemes, és az égiek szeretetére és segítségére is. Isten a maga képére és hasonlatosságára teremtette az embert, ezért megvan bennünk a szeretet, a bőség, az egészség, a szépség és a jóság isteni minőségei mindannyiunkban.
Gyakran felmerülhet az a kérdés is, hogyha mindenkinek vannak őrangyalai, akkor hogyan lehet gonoszság és szenvedés a Földön? Ez egy nagyon jó és helytálló kérdés. A válasz erre is az, hogyha mindenki hallgatna az őrangyalaira, akkor szeretetben és békében élhetnénk. Fontos megjegyezni, hogy az angyalok nem azonosak az eltávozott barátainkkal és szeretteinkkel. Bár ők is cselekedhetnek az angyalokhoz hasonló módon, de attól ők még nem lesznek angyalok. És nincs azzal semmi baj, ha a nagyanyáddal vagy egyéb elhunyt szeretteddel társalogsz, hogy kapcsolatban maradj velük. Ha azonban a tiszta isteni útmutatást keresed, akkor Istenhez, az angyalokhoz, valamint Jézushoz, vagy egyéb olyan felemelkedett mesterhez kell intézni a szavaidat, aki tényleg ezt a tiszta isteni útmutatást tudja közvetíteni számodra. Talán tudjátok, hogy az angyalok lakhelye itt van körülöttünk, csak más dimenzióban. Az angyalok olyan égi lények, akik nem éltek emberként a Földön. Persze vannak köztük olyanok is, akik ideiglenesen emberi testet öltöttek, hogy elhárítsanak egy-egy válsághelyzetet, vagy akár eltöltöttek egy egész emberi életet közöttünk azért, hogy közvetlenül segíthessenek és vezethessenek bennünket. De alapvetően ők égi lények. Nekik egészen más feladatuk van ebben a hatalmas mindenségben. Nos, talán sikerült rávilágítanom, hogy milyen szerepük van az angyaloknak az emberek életében, és ha ezt érdekesnek találtad, és szeretnél még hallani a láthatatlan világ működéséről és egyéb dolgairól is, akkor kérlek jelezd ezt kommentben nekem. Bízom benne, hogy kedvet csináltam az angyalokkal való társalgásra. A következő részben beszélek nektek azokról a dupla és 3 jegyű számokról, 3 azonos számot tartalmazó 3 jegyű számokról, azok jelentéséről, és azt, hogy mikor és hogyan vegyük figyelembe, és én hogyan szoktam ezt használni, és mire. Úgyhogy ezzel várlak benneteket a következő részben, és addig is sikeres angyali kommunikációt kívánok.